Vantit Podcast, az idén 26 éves Vantit magazin beszélgetései a popkultúra körül. Sziasztok! Ez itt a Vantit Podcast. A mai adásunk vendége Gyurica Katarina írónő lesz, aki a Csalló közben született, most pedig Brüsszelben, ebben a kis frivol városkában él. Erről is fogunk majd beszélni, de először máshonnan indulunk majd el. Szia! Sziasztok! A beszélgetés apropóját alapvetően azt szolgáltatja, hogy a Rendes lányok csendben sírnak című könyvedből a Víg Színházban lesz egy előadás. Mesélj arról, hogy ez hogy jött. Ez az első bemutatód egyébként? Abszolút. Tegnap bent voltam a színházban, életemben először bementem a Víg Színházba, a művészbejárón. Ez is ilyen, wow. És megnéztem a próbát, úgyhogy láttam az egész darabot. Hát valamilyen ilyen abszolút ilyen libabőrös érzés, meg hogy ilyen teljesen elképesztő, hogy azok a mondatok, amiket én leírtam, meg százszor kitöröltem, meg azok a mondatok, amiket így hallottam, felhasználtam így az apám mondatait, vagy a férjemét, és akkor azok úgy belekerültek a regénybe, de ugye a regény az valahogy olyan, hogy leírod, elküldöd, lecsukod a laptopot, és akkor úgy csinálsz, mintha nem is adna hozzá között, mert éled a világodat. De ez meg így színház, az emberek azt kimondják meg. Más emberek, nem más te. Más emberek, igen, máshogy kimondják, és olyan fura volt, mert valahogy mindig azt hittem, hogy a színház, meg színházi feldolgozás, nagyon sok olyan előadást láttam, ami ilyen nagyon minimalista díszlet, meg jelmez. És azt bementem, és ilyen zsum, ilyen 90-es évekbeli attribútumok, hogy zseniális díszlet, meg jelmezek, hogy ezek a susik, ezek a csúnya műszálas anyagok, ami ránézel, és már izzadsz, és akkor ezek a műanyag kenyértartó, meg annyira tele volt zsúfolva azokkal a pokróc minták, hogy az ember ilyen... De nagyon lenyűgöző élmény volt, hogy a díszlet és a ruhák és a színészek játéka. Meg hát azért egy írónőnek szerintem az egy fantasztikus érzés lehet, hogy a kétdimenziós könyv, ami a te fejednek a leírt változata, az egyszer csak megjelenik 3D-be, és emberek megjelenítik ezt, hogy a színház, ami az itt és a most a pillanat varázsa, az hogyan tudja kibővíteni, vagy plusz tartalmat adni a te könyvben leírt mondani valódnak. És azért azt gondolom, hogy ez biztos, hogy büszkeséggel tölthet el, hogy ki rendezte? Pacolai Béla. Béla. És a forgatókönyvírásban részt vettél? Kovács Krisztina, a Víg Színháznak a fő dramaturgia volt az, aki, hát mondhatjuk így, hogy felfedezte ezt a regényt. Ő meg komoly filmes, meg színházi munkákban benne volt, és mi összekerültünk, elolvasta a könyvet, és ő neki nagyon tetszett, ő ezt akarta. Ő ezt mondta, hogy ezt át akarja dolgozni, ő volt az, aki bevitte a Víg Színházba, és nem kértem el tőle. Úgyhogy mindig az volt, hogy na, ami már kész van, és nem, sokkal jobb ez így. Ugye a regényírás maga az azt jelenti, hogy én leírok valamit, amit aztán az olvasó elolvas, még van a kiadó közte. De a színház az már annyi mindenki, hogy én leírtam egy regényt, ebből lett egy színpadi mű, akkor ott a rendező, ott a dramaturgok, meg a színészek, annyi ember beleviszi a saját világát. Nem akartam ilyen kötözködő lenni, hogy már pedig ez a jelenet mindenképp menjen bele, mert számomra ez nagyon fontos volt. Ezt így el akartam engedni, hogy ez egy tömi 300 oldalas regény. Olyan nincs, hogy akkor most minden belekerül. Az a lényeg, hogy az íve benne legyen, hogy benne legyen a lényeg, a mondani való, úgymond. És az abszolút, hát a Krisztina ízlése az valami nagyon jól megoldotta. Úgyhogy úgy szűkítette le, vagy úgy sűrítette össze, vagy azokat a jó dolgokat hagyta benne, ami hát nekem nagyon tetszett. És akkor tegnap találkoztál ezzel a dologgal először? Igen, tegnap volt először az, hogy bementünk, és az igazgató úrral, Rudolf Péterrel találkoztunk. És az is olyan fura volt, hogy nekem Rudolf Péter, ugye, hát nem tudom, hogy mond, de hát ugye az üvegtigris, így a fő, és akkor most így igazgató úrként leültünk, tettünk ilyen pár udvarias kört, miközben én abban béna sapkában, a kis bódében, hát egy csomó részletet láttam százszor belőle. És most még ilyen nagyon komoly keretek között így bemutatkoztunk egymásnak. Így nagyra értékeljük, megbeszéltük egymás munkáját, hogy ilyen... De hogy... És ilyen komoly is maradt végig a dolog? Hát
pár perces ilyen kávé volt, és hát nem ketten voltunk, hanem sokan, aha. És hát meg hogy itt ez a Covid dolog is, hogy mindenki maszkba, egy másfél méter volt közöttünk, hőmérőztek, hogy mehetek be a színházba, bemehetek egyáltalán, vagy se, úgyhogy egy csomó ilyen plusz nehezítő faktor volt. De hát valahol mégis érted Rudolf Péter az Üvegtigrisből többek közt. Mikor tudtad meg egyébként, vagy mikor merült ez föl, hogy színre kerüljön a dolog? Miután a regény megjelent, pár héttel később én már folyamatosan kaptam olyan üzeneteket, meg olyan hívásokat, hogy sokan akartak velem találkozni. És akkor több ilyen kreatív, szuper, nem tudom, kivel találkoztam, olyan ember, akinek így nehéz megmondani, hogy mi a foglalkozása, hanem úgy mindenhol ott volt a Nobel átadón, Oscar-díjan, és mindent látott már is amúgy is. És akkor ilyen kreatívokkal találkozgattam, akik minden mondták, hogy fú, hát ez az Oscar, de így, úgy, amúgy, minden. És így folyamatosan az ott így kezem alá nyomtak egy olyan szerződést, hogy lemondok minden jogomról, ők ebből azt csinálnak, amit akarnak, segítem a munkát, viszont aláírom azt is, hogy minden, ami a filmben szerepel, azt igazából a regényem. Szóval ami egységes, vagy hasonló, az minden csak a véletlen művel, meg igazából én csak a háttérből, soha még a nevemet se akarom oda kitenni, soha nem közlök a Facebookon semmi olyat, hogy én valaha találkoztam velük, meg ilyen teljesen nonsense, pervers dolgok. Úgyhogy, mikor a Kriszta megkeresett ezzel, hogy akkor ezt vigyük színpadra, akkor kicsit ezzel úgy voltam, hogy jó, majd úgy. Magyarok hogy voltak, ne? Akik igen, ezzel igen, a zseniális szerződéssel igen, láttak? Igen, igen, igen. Igen. Én kérek elnézést. Hát szerintem ez a filmipar önmagában egy ilyen műfaj, hogy rengeteg szereplője van, nagyon sok pénzről van szó, és egy csomóan így a sok tehetséges ember közé odafurakodva maguknak akarják a legtöbb magyarót. Lecsipegetik azt, ami, igen. Amit lehet. Igen. És akkor végülis ez Krisztával azért viszonylag hamar kiderült, hogy lenne érdeklődés. Azért is kérdeztem csak, mert ugye tavaly a karantén, az első karantén alatt, vagy nem tudom, hogy ezt most mit számolom karanténnek, mit nem, szóval mondjuk azt, hogy az első sok idején Borbély Alexandra, aki viszont a Katona művésznője, olvasott fel a könyvből részleteket. Ugye ez ott nem volt olyan, hogy ilyet nem lehet csinálni, gyerekek, mert... Jaj, nem, te vagy az első, aki erre így rákérdez, meg... Nem. A Borbély Alexandrával mi nem ismertük egymást, hát én nagyon drukkoltam neki így messziről, görültem a sikereinek, aztán volt egy ilyen projekt, egy ilyen futás, amiből még lehet, hogy lesz valami, hogyha film lesz, akkor Alexandra lesz Júlia benne, és az egy ugye filmes dolog, filmes szerep. Tehát itt nincs ilyen Fradi Újpest, hogy akkor... Abszolút nincs, vagy lehet, hogy van, én ebből kimaradok, hogy én nem vagyok ilyen színházi ember, vagy én ezeket a színházi belterjes dolgokat nem ismerem. Én láttam sok darabot, ismerem a színészeket így a Facebookról, de hogy én nem vagyok benne, ha nem tudom, hogy igazából ezek a kígyók, meg ezek a viperás dolgok, hogy igazából kire mikor csapnak. Ez így lehet, hogy ilyen szempontból jó is a fizikális távolság, mert hogy ebbe a beltenyészeti mocsárban nem kell elmerülnöd, hanem jaj, igazából ide jössz és megnézed a főpróbát. Az az igazság, hogy én nagyon szívesen elmerülnék. Nekem ez annyira hiányzik, hogy nekem ez így, ugye írni valahol az egy nagyon hosszadalmas, meg magányos műfaj, hogy ezt nem lehet kisporolni. Le kell ürni, egy üres szobába vagy, zene nélkül, minden nélkül, kint megy az élet, a barátaid kávéznak, elmennek nyaralni, és akkor te megírsz. Kitöllöd, újraírod, nem jó. Kitörölsz 10 oldalt, újraírsz valami. És ilyen szempontból ez egy ilyen perverz valami, hogy az ember így bezárja magát, és nem is mindig sikerül, nem is mindig lehet, hogy leír 200 oldalt, és akkor mégse jó. Miközben megy az élet. Van visszajelzése? Tehát családon belül, baráti körbe, vagy saját dramaturg, vagy te cenzúrázod saját magadat? Hát, mindig nyomogatom a férjem orra alá, hogy olvass el. De ugye ez nem annyira jól működik. Én nagyon szeretném, hogy a Botond sokkal jobban vegyen részt ebben, mert mint hogy sokkal jobban
gyakrabban olvassa, vagy mélyebben foglalkozzon vele, de tudom, hogy szóval mi társak vagyunk, és azért nem dughatom minden egyes jelenetet 15-ször. Ugyanaz a sztori, csak egyszerre a férfi jön be az ajtón, leül az asztalhoz, aztán másnap átírom olyanra, hogy a nő már ott ül, és a férfi később érkezik. Szóval ez nem olyan izgalmas. És akkor ezért kerestem aztán ilyen külsős embereket, akikkel az a munkája, hogy szöveget szerkeszt, és hát itt a Kovács Kriszti, akivel ebben mi nagyon egy csíkon mozdulunk, rezdülünk, ő érti, hogy én mit akarok, én nagyon nagy... Ő érti azt, hogy mi az a jó sztori, vagy mi az, amikor valami megbicsaklik. Ez izgi, nagyon. Egyébként, tehát amikor a könyv megelevenedik, és hogy mondjuk a film a gyakoribb, de a színházban meg az a jó, hogy bár ugyanaz a dramaturgia, de mégis minden este a színészek hangulatától, a közönség rezdüléseinek függvényében egy picit mindig más. Bereményi mesélte, hogy nagyon érdekes, amikor egy darabját megnézte egy hónap alatt ötször, és azt mondja, mindig egy másik szeletet, máshol volt a fény, ami rámutatta, hogy ugyanaz a darab, de ő neki, aki az író volt, valahogy mindig más volt, és azt mondja, hogy az a fantasztikus a színházba, hogy a filmet azt egyszer fölvettétek, és akkor nem tudom én, Eldorado, és akkor az ugyanaz, megnézem sokszor, hogyha örömet jelent, de a színház, hogy tudom azt, hogy az ívet, hogy honnan, hova jut el, de abba a finom rezdülések, mintha a festő százszor lefestené a Mona Lisát. Hát vagy mint ahogy egy zenekarnál, hát ott van a lemezfelvétel, és egyébként eljátsza akárhányszor azt a számot koncerten, az jó esetben nem lesz ugyanaz sosem. Rossz esetben gépi megfejtés van, és akkor már most nem feltétlenül a playbackre gondolok, de csak arra, hogy mindenki ugyanúgy lepötyögi, ugyanúgy unja, és ugyanaz a semmi történik benne, de hogy... Igen, ott az a más egy picit, hogy mint alkotózenész én játszom el 8-szor, 8-féleképpen, itt meg mint alkotó azok az emberek, akik eljátszák, azok mit tudnak hozzáadni, mert te már a könyvbe leraktad azt, amit te gondolsz. De ez egy végtelenül izgalmas bűvös kocka szerintem, hogy soha nincs kirakva, mert hogy reméljük nagyon sok előadást meg fog élni a darab, és mindig mást fognak a színészek is kapni. Azt mondták, hogy amikor már be van játszva egy darab, hogy mondjuk már 20-szor játszották, utána jönnek a finomságok, amikor meg se beszélik az öltözőbe, de más lesz a gesztus egy dialógusban, más lesz a reakció, mint ahogy lepróbálták, és hogy a spontán improvizáció is nagyon sok mindent hozzá tud rakni ehhez. Úgyhogy ez nagyon, nagyon izgi. Ja, szerintem is, én nagyon lelkes vagyok. És azt hogy éled meg, hogy ebben a mostani meglehetősen szerencsétlen helyzetben? Hát egyrészt ugye össze-vissza, nem tudom, hogy most már van-e bemutató időpont kiírva, de hogy ez, ha jól emlékszem, akkor úgy lett volna, hogy ősz vagy koratél, aztán volt ez a február 13 talán. Igen. Most hol tartunk? Március 13, tuti fix. Tehát okay. Akkor bemutató? Március 13-án, igen. Már elindult tegnap. Hát ez online. Online, stream. És ugye ez a másik kérdésem egyébként, hogy tök jó, tehát tök lelkes vagy, és nyilván, amikor megjött a felkérés, és már tudtad, hogy ez most tutira lesz, akkor az ember maga elé képzel, gondolom, egy színházat, ami tele van emberekkel, és közösségi élmény, és csacsognak, és várják, és bármi. És akkor ezek után végül is az élmény az az, hogy aki akarja, az majd otthon bekapcsolja a tévéjét, és azon megnézi. És aztán nem is tudom, hogy mikor kerül ez megint színre, mert hogyha jól tudom, akkor ebből egy bemutató lenne, és aztán legközelebb akkor, amikor már valóban lehet játszani. Ez milyen ezt megélni? Hát azért ez egy erős hullámvasútnak tűnik nekem. Abszolút az. De én az egész karantén helyzettel olyan a viszonyom, hogy ugye három kicsi gyerekem van, és amikor a legkisebb 1 éves volt, és amikor azt mondtam, hogy oké, akkor most már mind a hárman megszültem, mind a három már valamilyen úton most már megmarad, már nem szoptattam, és akkor volt az, hogy jön az igazi élet, akkor most elkezdünk utazni, ide megyünk, oda megyünk, akkor most már, hogy már indul vissza a normális életem, a hasizom gyakorlatokat kezdtem el végezni, hogy ez most már nem a mommy life, hanem ez most már valódi vissza, és ez volt így február közepén, és akkor február végén így bum. Így a kisgyerekes anyuka barátnőjén, mert mindig megbeszéljük, hogy miért nem korábban jött, hát amúgy is otthon dekkoltunk, amúgy sem mentünk sehová. Na mindegy.
Hát ez ilyen. Ez ilyen. Inspirálta az alkotást az, hogy mozgásodban korlátozva voltál? Szerintem, ha nincs karantén, akkor nem írom meg a városi rókákat. Én annyira bennem voltam, mehetnék, én annyira így fel akartam fedezni mindent, a várost, a környéket, millió barátommal akartam találkozni, és akkor volt az, hogy oké, senki nem megy sehová, azt se tudtuk, hogy milyen irányba halad ez az egész karanténosdi, és jó, hogyha semmi nincs, amit kontrollálni tudok, akkor legalább egy dolog legyen, az az én szövegem. És az nekem nagyon segített így a depresszióból, meg mindenből így bele se kerülni. Az volt, hogy reggel megcsináltuk a reggel, így gyerekekkel lettünk, és akkor volt ez az időm, amikor én elmentem, elvonultam, hogy írok. És akkor ugye minden este megnézted, hogy mi az napi napnak a terméke. És az ad egy ilyen sikerélményt, hogy valamit már letettél aznap az asztalra, hogy minden más annyira hektikus volt, de itt az én szövegem, és akkor ez épült föl. Biztos, hogy húztam volna még egy ideig. Volt egy csomó jegyzetem, csomó felvett interjú anyagom hozzá. Ez a kuli munka, ez az, amit le kell ülni, újra meg kell hallgatni, és ez az, ami nem szexi, ami a legkevésbé izgalmas. Neked ráadásul már nem ad igazán új információt. Igen, csak... mikor ötször áthallgatod ugyanazt, és... Na igen. Hát ez a lapátolás. Igen, igen. De hát ez kell ahhoz, hogy a végén a tejszínhabot fel tud rárakni. Igen, igen. Még annyiban visszamennék a rendes lányokhoz, hogy azért itt csak elhangzott ez a film felvetés. Mondj már erről valamit. Igen, Kristóf Gyurinál van az egész projekt, és ő fogja majd remélhetőleg megrendezni a filmet, és remélhetőleg Borbély Alexandra lesz, Júlia. Vagyis hát tutira ő lesz. Itt már van pénz mögötte, meg, szóval, vagy ez ilyen nagyon... Hát ez szerint ez ilyen... kicsusszant a számon, és mindig túl őszinte vagyok. Nehéz ugye megmondani, egy film rengeteg pénzbe kerül, rengeteg emberhez tartozik, mindenféle alapok vannak, ráadásul Szlovákiából is, és Magyarországról is szeretnének az alkotók forrásokhoz jutni. Ott lesz egyébként csak igazán, hogy bár hogyha a színháziba sem nyúltál bele, akkor gondolom a filmbe se fogsz. Nagyon, a forgatókönyvre gondolok, de mert hogy ott aztán már aztán tényleg elszalad a dolog, nem? Ezt el kell engedni. Ez szerintem, hogy az ember így nagyon beláll, és akkor nem ír egy másik regényt, akkor nem foglalkozik úgy a saját további projektjeivel, hanem leragad annál, és akkor a forgatókönyv, meg ugyanaz a téma, és ugyanazok a dolgok. És ugye, regényt már írtam egy párat, most tudok, vagy... Vannak, akik azt mondják, ott tudok. De filmet még sose csináltam, meg színházat se csináltam soha. Ez meg kicsit ilyen, ismerem a saját határaimat. Én színház élvezőként élvezem azt, hogyha valami jó, de nagyon nagy kritikus vagyok, és utálom a ócska színházat, meg a gagyit, meg a ripacskodást, meg a olyan rejtett poénokat, amit senki se ért, csak az alkotók. És ez is egy ilyen iparos munka, hogy vannak a színház csinálók, akik abban nagyon jók. És én elismerem azt, hogy a Pacolai Béla egy nagyon jó rendező, a Kovács Kriszta egy nagyon jó dramaturg, nagyon jó az igazgató, meg nagyon jók a színészek, és akkor ők ezt így rendbe tették. Ők ezt csinálták már egy párszor. Van benne rutin, hogy azért vannak benne olyan dolgok, amiket úgy lehet tudni, hogy szokás megoldani színházba. Én most így hátradőlhetek, és lehet nagy a pofám, hogy már pedig én nem engedem, hogy ez a jelent így, meg úgy, meg amúgy. De ez nem az én szakmám. Ez jó egyébként, ehhez intelligencia kell. Zenészeknél van kétféle típus. Az egyik az, aki fölvette, és utána menjen a saját útján. Ha tetszik, akkor örülök neki, ha nem tetszik, nem. A másik meg az, hogyha most divat lett nálunk ez a remix, meg feldolgozás, meg nem tudom én micsoda, és az alkotó, a másik alkotót, aki hozzányúl az ő szövegéhez, vagy a zenéhez, az utolsó hangig, az utolsó és vagy kötőszóig ott liheg a fülébe, hogy de én nem arra gondoltam. És azt gondolom, hogy ez részben intelligencia, részben meg szabadság fognak a megélésének a kérdése, hogy te azt mondod, hogy te ezt megírtad, nézzük meg, ők a filmes szakemberek, ők a színházas szakemberek, én az író vagyok, és mindenki rakja hozzá a legjobbat, amit tud, mert hogy vélelmezem, hogy azért szeretnék csinálni, mert hisznek benne. A film az ugye mondjuk egy csillogásos része ennek, de most én akkor elmennék a másik véglet felé, maga a könyv, és most nem is feltétlen a keletkezés. Hát ugye a témája
az, ha valaki esetleg nem tudná, akkor ez a 90-es években Dunaszerdahelyi maffia és a női zaklatás, vagy a... Vagy hogy zanzásítjuk gyorsan? Tehát női, nem is tudom, áldozatok, vagy erre is kaptam ilyen megjegyzést, hogy ők nem áldozatok, hanem túlélők. És tényleg. Úgyhogy ez nagyon jó volt, hogy ezt így helyre tették nálam. Hát akkori erőszak túlélői. Nem tudom, hogy kell. És akkor ez egy dramatizált formában, tehát nem riportkönyvként, de ettől függetlenül te, aki ott nőttél föl, és most nem csak te, hanem nyilván a környezeted is, tehát hogy ez ott ment körülöttetek, vagy valamilyen szinten most, ha nyilván nem is azzal a részletességgel, amivel később megtudtad, vagy megismerted a részleteket, de hát mégiscsak ott lebegett valahogy körülöttetek. Milyen volt ez, vagy milyen volt ebben a viszonyrendszerben élni? Hát nekünk ez volt a normális. Az, hogy a dunaszerdai maffia ott van körülöttünk, ezt így abszolút tudtuk. Egy csomó ilyen családi találkozón, keresztelők, esküvők, születésnapok a családomnak így a kertjében felhúzott sátor alatt malacsütögetés közben. Egy idő után mindig eljött az a pont, amikor elkezdtünk így a mafiózokról beszélgetni. És kicsit ilyen Robin Hoodos, vagy legendaszerű, hogy és azt hallottad, amikor, és akkor mindenki hozzátett valamit, és hogy ez már ilyen mesékbe ment át. Aztán volt olyan része is, amikor ilyen hősökként emlegették őket. Mert hogy ők ellenálltak a szlovákoknak, vagy? Hát abban az időben legalább tudtad, hogy kitől kell félni. Most meg. Aha. És egy csomó ilyen narratíva, vagy ilyesmivel találkoztam, vagy hát így nőttem föl. Hát az, hogy egyik vagy másik maffiózónak milyen vicces történetei voltak, és akkor így lehetett tudni aztán, hogy abból mennyi az igazság, és mennyi már ez a folklór. Meg ugye nagyon sokat így nevettek is rajtuk, az, hogy ezek a bűnözők mennyire alul edukáltak voltak, mennyire egyszerűek voltak, és hogy félig analfabéták, és amikor az egyik elment ide meg oda, meg hogy nem is tudom, a majonézes krumpli salátát egyszer visszavitette, hogy mikrozzák már meg neki, mert hogy ő nem hajlandó azt hidegen megenni, és hogy ezek ilyen ostobák voltak, és ha-ha-ha, hogy ezek a történetek így abszolút ott voltak körülöttünk. És így a nőket illető történetek is ott voltak, hogy hát és akkor az a nő meg, hogy egyszerre három nő szállt be az autójába, és az összes nő az ő barátnőjük akart lenni, és igazából Szerdahelyen a nő összes nő arra vágyott, hogy elvigyék őket egy ilyen Audis, vagy BMW-s, vagy mit tudom én, milyen luxusmárkás autós körre, hogy ők ezt, a nők is úgy élték meg, hogy ez nekik presztízs, hogy a mafiózó a barátjuk. Úgyhogy... Fölépült egy párhuzamos valóság? Hát ugye ki melyik részét látta az egésznek? Voltak olyan lányok, akik valóban arra gyúrtak, vagy azt szerették volna, hogy ilyen mafiózókkal legyen kapcsolatuk, hogy majd egymásba szeretnek, milyen sok pénzük lesz, és majd elveszi őket feleségül, és közös családjuk lesz. Mert ilyen ez egy karriernek hát tűnhet. Hát van igen. Olyan, akinek... Igen, aztán találkoztam ilyen lányokkal is, aztán ott nagyon kemény történeteket meséltek, hogy az első közös pénteki szórakozáson bedobták őket a közösbe, és igazából az egész banda, meg mindenki más is őket meg kitették így a félmeztelenül az utcára. Úgyhogy az, hogy 16 évesen abban az időszakban, 90-es években ki mennyire volt naív, hát nyilván minden fiatal, minden gimnazista, fiúk, lányok naívak. Vagy van a tinédzserkornak egy ilyen attribútuma. Na most akkor ezeket a lányokat felelősségé, vagy őket hibáztatni, hogy az ő hibájuk volt, hogy miért ez így meg úgy történt, szerintem azért az is kemény. Ez nagyon nehéz lehetett egyébként, hogy volt a szocializmus, a KGST, Csehszlovákia, mi is ugyanezt éltük meg, és akkor azon, hogy jött a rendszerváltás, és akkor azt gondoltuk, hogy a nyugat szele bejön kulturálisan, művészetileg, hát gazdaságilag. Egyúttal. Egy része bejön. Szinten. A Adidas cipők bejöttek, a kultúra már nem. És hogy ez nagyon érdekes, talán Churchill mondta egyszer, hogy soha nem fogunk tudni olyan kampányt csinálni, amiben a választókat felüllőnénk intellektuálisan. És
ha én csak a nagy magyar valóságot nézem, akkor sajnos igazuk van. Én azt gondoltam már 90 óta minden egyes kampányban, hogy lejjebb már nem lehet menni, és mindig van lejjebb, és hogy ennek egy másfajta kivetülése lehetett ez a magyar maffia létrejötte, hogy ahogy kiderül a könyvből, gyakorlatilag az amnestia szülte meg a maffiát. Tehát ott nem voltak, nem tudom, mint az eredeti tőkefelhalmozásban úgy tanultuk, hogy 120-140 év kellett hozzá, hogy fölépüljenek az európai tőkés osztály. Ott gyakorlatilag néhány hónap alatt onnantól, hogy kijöttek a sítről, azt látták, hogy már más a rendszer. A rendőrség nálunk legalábbis még nem tudta, hogy hogy kell viszonyulni az új rendszerhez, inkább udvariasan hátra lépett egyet, és elkezdtek különböző családok különböző területeket megfogni a szürke-fekete zónában. És hogy nálatok is valahogy így indult el ez a történet. Ebbe az, ami számomra furcsa, hogy egyszerűen a normális tömeg nem tudta azt mondani, hogy már pedig elég, ne bántsátok a lányomat, a feleségemet, a sógornőmet, a nem tudom én mit, hanem aki ott lakott, az félt, meg nem mentek utcára, az önkorlátozás fellépett. Az, hogy a rendőrséget, az igazságszolgáltatást ők vagy megvették pénzért, vagy egyszerűen az egy baráti társasága, nem tudom én mi miatt nem tudott a hatóság érdemben föllépni, és ezért ez búrján, elkezdett búrjánzani, és hogy ilyen szinten ott sok ezer embernek a félelméről gondoskodtak ezek a helyes mafiózók. Igen, és azt is nehéz meghúzni, hogy ki volt a mafiózó abban az időben. Egy csomóan a városból nekik dolgoztak. Ugye az áligát, itt szoktuk emlegetni, őket kivégezték. De csomó mindenki más is dolgozott nekik. És akkor most ki volt a mafiózó az, akit megkértek, vagy megfenyegettek, hogy vigyé át egy teherautót éjszaka a Dunaszerdejről Győrbe, és aztán már megtetszett neki az, hogy kapott érte 500 koronát, vagy egy nagyobb összeget, és akkor következő alkalommal ismét ment. Hát voltak, nagyon sokan voltak önként jelelkezők, hogy ez ilyen jó kis munkának tűnt. És én több anyukával beszéltem, akinek mafiózó lett a fia, és az valahogy az összes elmondja, hogy ők ezt látták. Hát ez egyik oldala, vagyis az egy... Ezeknek az anyukáknak az egyik része elmesélte azt, hogy ő látta a gyereken azt, hogy egyre inkább így bekebelezik őt, és elvadítja az, hogy hatalom, hogy ő most valaki a városban, hogy ő neki most szuper cuccai vannak, ő most megtehet bármit, hogy ő tőle félnek, hogy ilyen respekt, hogy ez, hogy... Hogy senkiből valaki lesz. Igen. A másik oldal, ugye anyukáknak a másik része az meg ilyen teljes... tagadásban él, és azt mondja, hogy hát az ő gyereke csak véletlenül volt ott, vagy csak így. Ő csak picit volt rossz, gondolom. Hát ő nem akart rosszat, csak a többiek, hát aztán ugye jönnek ezek a önigazolások is, hogy az én gyerekem csak azért volt ott éppen akkor, amikor már a barátjának akart segíteni, ebből is látszik, hogy milyen áldott jó gyerek volt. Tehát egyébként egy kicsit, amit mondtál, ez a, hát egyrészt ugye ez ilyen amiket az ember filmen látott, ezek az amerikai maffia történetek, mondjuk mit tudom én, a Bronx Tale, ahol ott a környék góréja ott nevelgeti a kisrácot, meg hát Mexikó drog, ott ugyanez, hogy jelentkeznek maguktól, meg vannak, akiket elvisznek, meg ez egyébként a csajoknál is nekem eszembe jutott abszolút, hát amikor, azt nem is tudom, valahol olvastam egy interjútban, hogy azért volt az, hogy mondjuk amikor megjelentek a helyi menő csávók, akkor mondjuk a szebb lányokat az anyukák próbálták gyorsan beterelni a Spice-ba kb., hogy ne lehessen látni, és hogy van egy Jennifer Clement nevű nőnek, van egy Elveszett lányok országa című könyve. Azt olvastad? Igen, elejét vagyis. Igen, azt írtam. Igen. Na igen, hát az egyébként én imádszom, gyönyörű jelvezete is van, igen. De hogy ott ugyanez, hogy és levágjuk a haját, és ez fiú, és elszorítjuk, a neki nincs melle, ő fiú, ezt Juannak hívjuk, és igen. Nem Juanitának. Tehát, hogy ez elképesztő azért, hát ezt így elolvasod, és akkor... Persze elvileg, tehát empátiával megpróbálsz belegondolni, de hát, hogy neked valamennyire, vagyis nem feltétlenül személy szerint, de hát, hogy ez ott volt körülötted, nem? Igen.
Én azért pár éve fiatalabb vagyok, mint ők. Én elsős gimis voltam, amikor megtörtént a 10-es gyilkosság. Úgyhogy én nagyon gyerek voltam abban az időben, amikor ez keményen ment. És azért köztünk ott volt 20 kilométer, ami abban az időben, meg abban a kultúrkörben azért az valamit jelentett. Ugye ők Dunaszerdahely és vonzásköre, én pedig somorjai vagyok. Ezt a rendre megkapom, hogy egy somorjai hogy írhat Dunaszerdahelyről. Hát mondjuk ezt mi is akartuk mondani, hogy azért ne haragudjál saját házattáján. Igen. Ez érdekes egyébként ebben a korban, hogy ha megnézed mondjuk a háború utáni Amerikába, inkább az 50-es évek vége, 60-as évek eleje, ott mondjuk a legnagyobb kisebbségnek, az afroamerikaiaknak két lehetősége volt, vagy a sport, vagy a zene. Egyébként nem volt lehetőségük arra, hogy a társadalmi mobilitásba ők följebb lépjenek. És hogy a magyar alvilág, vagy nem tudom én, szervezett bűnözői rétegek kialakulásánál is az volt, hogy volt egy-két hajdan sikeres, vagy kevésbé sikeres sportember, akik mondjuk Budapesten azt mondták, hogy ők védelmi pénzeket kezdenek el szedni a vendéglátóhelyektől, ahol forgalom van. És azoknak a srácoknak, aki 10 évig judózott, és nem tudott egyről a kettőre jutni, az, hogy ő elmenjen néhány 10 000 forintért dolgozni, az nem jelentett lehetőséget, hanem az volt, hogy ő elment és beállt behajtólegénynek, verőembernek, bárminek, ez adott neki egy életcélt, egyfajta perspektívát, egy előrejutási lehetőséget, és hogy ezzel nem védem azt, aki részt vett ebben a rendszerben, csak hogy nem mindenki úgy önszántából boldogan csinálta ezt, hanem egyszerűen nem volt más lehetősége ahhoz, hogy ő a társadalmi mobilitásba egy lépéssel följebb lépjen, és ő azt gondolta, hogy attól, hogy lesz egy saját autója, egy saját lakása, vagy bármi, ami fényűzésnek számított akkoriban, azt ő azáltal tudta elérni, hogy beállt csapatba ezekhez a gengszterekhez, ezáltal tudta megvalósítani önmagát. Ezt mennyire láttad te esetleg ott? Én mindig így hangsúlyozom, hogy nem az elkövetőkkel, hanem az áldozataikkal akartam foglalkozni. Persze így akaratlanul is megismerkedtem egy csomó történettel, meg egy csomó esetben teljesen megértem, meg néha önérzésem is volt, hogy igen, ez a teljesen egyenes út vezetett odáig, hogy ő belőle is ilyen vadállatbűnöző legyen. Nagyon sok esetben ezek a fiúk, ezek a vadállatok, ezek hát ilyen diszfunkcionális családból származtak. Nagyon sokukat bántalmazták otthon, de így keményen az apa. Úgyhogy a családon belüli erőszak az ilyen nagyon erősen ott volt, és hát olyan történeteket meséltek így a szomszédok, meg a nadnéni, a nagy véreskezű mafiózókról, hogy 5 évesen úgy megverte őt az apja, hogy vérzett a füle a kisgyereknek, és hogy így a két gyereket egymás ellen fordította. Szóval hogy nagyon sok esetben ott volt, hogy a alkoholista vadállat apa rémtettei teszik a gyereket. Tehát félig predesztinálja. Igen. Ez nagyon, nagyon kemény. Hogy voltak olyan történetek, amiket így meghallgattam, hogy mit csinál az a mafiózó, mit csinált 20 éves, 30 éves korában, és aztán meghallgattam azt, hogy mit csináltak vele gyerekkorában, és így abszolút megsajnáltam. Neked egyébként ugye azt mondtad, hogy te egy korosztállyal, vagy egy pár évvel lejjebb vagy. Szerencsére volt olyan érzésed bármikor a történetben, hogy úristen, ha 5 évvel korábban születek, akkor én is lehettem volna? Vagy ez tényleg akkora ment, vagy zsírréteg volt ez a 20 kilométer, ami... Hát ezen még sosem gondolkodtam így. Hát lehet, hogy pár évvel később, hogy a pár évvel idősebb vagyok, és akkor ugyanazokba a diszkokba járunk, hogy ugyanazokat a szórakozó helyeket keresünk. Unokatestvére még a mai napig ott élnek Dunaszerdahelyen, sokat jártunk hozzájuk akkor. Meg hát ugye ott is engem is egy csomó mindentől tiltottak a szüleim, vagy próbáltak megvédni, hogy ne járjunk szórakozó helyekre, ide ne menjünk, oda ne menjünk, hát nyilván oda mentünk. Nyilván. Hát ott volt a buli, ott volt az akció. Azok a teázók, amiket ők kijelöltek nekünk, onnan nem akartuk menni. Hát ez a mi lett volna, ha, vagy így is alakulhatott volna, ha bármi lehetett volna, bárhogy. Ugye te rengeteg bántalmazottal csináltál interjút, és abból állt össze aztán végül is az az anyag, amiből megírtad a könyvet.
amennyire tudom, azért ez ott eléggé, tehát az a része is volt, hogy sokan féltek ettől a dologtól, de azért a konkrét sztorik, meg az, hogy ki volt feltétlenül érintett benne, mondjuk a sértett oldalon, azok azért sokszor nem derültek ki. Neked volt olyan, akiről mondjuk a saját ismeretségi körödből, vagy a most nem a saját barátaidból, mert ezek gondolom a te korosztályod voltak, de mondjuk egyen följebb, vagy a szüleid, vagy a bárkinek így az ismeretségi köréből egyszer csak előkerültek, akkor, amikor te interjúztál mondjuk, vagy... Igen, abszolút. Igen. Hogy ezek ilyen megdöbbentő történetek voltak. Ugye az, hogy nőket a 90-es években Dunaszerdahely környékén a mafiózók megerőszakoltak, ezt így tudtuk, ezt így mindenki tudta. Na de a narratíva, vagy hogy milyen szavakat használunk erre, hogy ugye ez a nemi erőszak dolog, ezt így mindig, hogyha azt veszük, hogy a társadalomnak egy része még mindig olyanokat mond, hogy egy nőt nem lehet megerőszakolni, hát az mind akarja, csak aztán később találgat. Miért ment oda? Az meg egy másik, igen, hogy nem akarta, de hogy még ugye mindig ilyen mondatokkal találkozunk. Igen, vannak a fővárosokban, van egy ilyen elit klub, ahol már tényleg arról beszélünk, hogy egy csomó minden nagyon fontos kérdésről, meg aktualitásról, de ez, hogy a nemi erőszak létezik-e vagy se, hogy én ebben nagyon sokszor belefutottam férfiak, nők részéről ebben a világban. Hogy így teljesen messzebbről jövünk. Hogy ezeket meg kellett nevezni, hogy ezeket le kellett tenni az asztalra, meg kellett írni ezt a könyvet, el kell mondani 1.500.000 helyen, hogy igen, nőket megerőszakoltak Dunaszerdahelyen és a környékén, ezek a nők nem tehettek róla, ezek a nők feleségek voltak, fiatal lányok voltak, idősek is voltak, voltak itt bosszúból, voltak itt hecből, voltak itt csak elkaptak, elraboltak, elvittek egy hétvégére, hogy szórakozzanak vele. Voltak olyanok, akik ezt visszajártak, azok a lányok viselték a legnehezebben így, hogy ennek a pszichés része, hogy egyszer csak pénteken megálltak, és neki el kellett menni. És senki nem volt, aki megvédte volna őket. És jöttek 2 héttel később, és megint el kellett menni. És el kell mondani, hogy ezeknek a lányoknak senki nem segített, semmiféle támaszt nem kaptak, nem akarták őket megmenteni, sőt, őket bélyegezték meg, mindenféle csúfneveket kaptak az iskolába, hogy ő a, nem is tudom micsoda, és nem akarom most ezeket így vissza, de hogy ők egy ilyen stigmatizált létbe voltak évekig. Hát igen, meg a könyvben volt, hogy egy baráti társaságba járt 2 nő, azóta mind a 2 anyuka meg családanya, és hogy mind a 2 elszenvedője volt ennek, és nem tudtak, a mai napig nem tudnak egymásról, hogy te voltál az, akinek ezt egyénenként külön-külön elmondták, és hogy egyáltalán milyen lehet az, hogy te 20 évig vagy 25 éve cipelsz magaddal egy dolgot, amit valószínűleg nem is lehet, vagy nagyon nehéz lehet egyedül rendbe rakni. Hát még nem egyedül is nehéz lenne rendbe rakni. Igen, de hát hogyha van egy szakemberi segítség, meg van rá 5-10 év, akkor van remény arra, hogy mentálisan ezt rendbe rakja, és megtanuljon vele együtt élni, és hogy el tudom képzelni azt, hogy milyen lehetett neked, amikor a 15. nő jön, és könnyek között te vagy az első, akinek erről mer mesélni. Hogy te hogy tudtad ezt földolgozni? Tehát, hogy a posztraumás stressz, hogy az a mérhetetlen agresszivitás, meg szenny, meg mocsok, amit ők kaptak és cipeltek magukkal, és téged beavattak ebbe, ennek az egyik oldalról az intimitása, az, hogy megbíznak benned, ugyanakkor meg az a mérhetetlen mocsok, ami följön 20-valahány év távlatából, ez rád személyesen volt valamilyen kihatása? Vagy hogy tudtad ezt megélni, meg földolgozni, hogy te egy családanya vagy, feleség, írónő, egy kedves, fiatal, értelmes nő vagy, és közben meg a purgatórium poklába kellett megmártóznod azért, hogy meg tudjad írni? Nagyon erős hatása volt rám, nyilván. Hát úgy éltem, hogy ezeket a nőket, meg férfiakat hallgattam végig. Ezek ilyen nagyon gyakran ilyen nagyon erős kínzásokról számoltak be.
És akkor ezeket lejegyzeteltem, felvettem diktafonra, mindenféle formában rögzítettem, és azt, amikor elkezdtem írni, akkor ezeket újra hallgattam, újra olvastam, és aztán, amikor már hónapok óta ebbe voltam benne, hogy ha tényleg, hogy az emberi ilyen megalázásnak a különböző formái, ez a dehumanizálás, tényleg iszonyatosan kegyetlen sztorikat hallgattam végig, de valahogy hogy akkor nagyon erősen bennem volt, hogy én ezt tudom, én ezt meghallgattam, én ezzel a nővel találkoztam, akkor nekem ezt el kell mesélni, hogy ezt nekem tovább kell adnom. És volt bennem kicsit ilyen misszió is, hogyha ezek a nők soha senkinek, de most egyszer nekem, akkor ez így hajtott előre, ez az érzés, hogy nekem muszáj befejeznem ezt a regényt. Hogy az lehet, hogy elszöszmötöltem volna egy más témájúval, sokkal tovább, hogy vittem volna még így hónapokon át, meg a fejezeteket újra bontottam volna, de itt ez, hogy ezt nekem meg kell írnom, ezt nekem ki kell adnom, ezt el kell, hogy olvassák mások is, ezt meg kell, hogy tudja a világ. Ugye ez így hajtott előre. És aztán volt egy olyan, de addig úgy teljesen rendben volt minden, és amikor így elküldtem a kiadónak, a szerkesztőnek egész szöveget, és hogy akkor jön ilyen légüres tér, hogy semmi nincs. A szerkesztő átnézik, kiadóba beszélnek róla, meg így megy tovább a dolog, de ahhoz már az író ott úgy nem igazán kell. És akkor az a mi? Amúgy is egy ilyen, hogy az ember egy ilyen nagyon pörgős időszakban van, hogy állandóan dolgozik, és aztán egyik nap leadja a munkáját, akkor ilyen napokba telik, még észhez tér, hogy akkor most mit csináljuk, most semmit nem kell csinálnom, leadtam, mit csináljuk, semmit nem kell csinálnom, hogy ezt így. És akkor jött ebbe a semmibe, ebbe a légüres térbe az, hogy Atyaisten. És hát az egy kemény időszak, amikor az embernek így leesik, hogy felfogja, hogy mi történik. Hát ott ez a másodlagos, ez a poszttraumás stressz, ez tényleg olyan, hogy rémálmai vannak az embernek, meg így ugye én nem ilyen erőszakkal foglalkoztam, ez a férfiak, akik nőkön elkövettek mindenféle borzalmakat a testükkel, hogy nekem egy a testemhez egy ideig megváltozott a kapcsolatom, hogy így zuhanzás közben, vagy magamat nézni a tükörbe, vagy ugye csak ilyen dolgok, hogy mostam a fogam, és azt vettem észre, nem bírom kinyitni a szám, hogy annyira ilyen, hogy mint a fogaim zárnának össze, és akkor így visszapörgettem a fejembe, hogy basszus, én hetek óta azt hallgatom, meg azt dolgozom fel, hogy hogyan kényszerítettek orális, szexuális erőszakra fiatal nőket. Hogy az emberben nem tud megmondani, hogy mi a bajod, csak így nagyon sokáig bennem volt az, hogy én iszonyatosan feszült vagyok, és aztán mindig vissza kellett pörgetni, hogy na akkor ez most ezért van valószínű, mert most ér a ez le. A mentális nyomásnak. Igen. A fizikai megjelenése. Tehát megértette is bizonyos szinten. Igen, igen. Meg aztán az nekem nagyon sokat segített, hogy ugye megjelent a regény, és nagyon sok helyre mentem. És akkor ugye nők jöttek a könyvbemutatókra, és akkor voltak ilyen összekacsintások, vagy ilyen erősebb kézszorítások, vagy ilyen... És ott nagyon erős, ott mindenki jött belőlem, ott tudtunk beszélgetni, vagyis, hogy én elmondtam mindent, ők általában némák voltak, és ugye ez is egy ilyen tipikus leosztás volt, hogy mondjuk Dunaszerdahelyen bemutattuk a könyvet, és akkor lemegy a beszélgetés, és akkor mindig mondják, hogy na hát akkor most a kinek van kérdése, és mindig van egy pár. És senki nem kérdezett semmi. Nulla kérdés, mindenki hazament, és akkor utána kaptam egy csomó e-mailt. Vagy hát így Facebookon bejelöltek, és akkor ilyen messenger üzeneteket, hogy én is ott voltam, én nem akartam, de hogy akkor én velem ez, meg a nem tudom kivel ez, és akkor még jöttek újabb és újabb történetek. Nekem az mondjuk nagyon sokat segített, hogy ez a ilyen közösségi. Aha. Meg hogy akkor ezt újra el kell mesélni. Ezt minél többször mondja az ember, az annál az jobban tisztul. Igen. Tehát ugyanúgy, ahogy te azzal tudtál segíteni az elszenvedőknek, hogy ők elmondták, de te ezt nagyon sokszor végighallgattad, és amikor meg a könyvbemutatók mentek, akkor meg a saját könnyebbséged azáltal érted el, hogy te beszéltél róla sokszor sok embernek. Lehet, igen. Igen. És akkor végül is eljött egy olyan pont, amikor le tudtad ezt tenni? Hát eljött az elején, mert pár hónap után azt mondom, hogy hát most már így, én már profi vagyok, én abszolút jól érzem magam, és akkor mondtuk ezt a férjemmel, hogy akkor legyen egy harmadik gyerekünk,
és hát nyilván nem tudtam letenni. De hát, hát minden hatással van ránk, hát nem kőből vagyunk, hogy ez nyilván egy érző emberek vagyunk, akik mindenféle történeteket hallanak. Aztán én ezzel elkezdtem így foglalkozni komolyabban is, hogy Zoltán Gábor megírta az Orgia című könyvét, amit a 12. kerületi nyilasokról szól, és az egy borzalmas könyv olyan szempontból, hogy mi minden történik ott benne, és akkor felkerestem őt, hogy ő ezt hogy tette rendbe. Hogy él egy olyan író, aki reggel megy a levéltárba, és a nyilasok kínzásait olvassa egészen zárásig. Hogy ebbe így bele lehet őrülni. Aztán felkerestem a Hesznát, az Algói Hesznát, aki ugye sokszor volt olyan övezetben, hogy, mert ez is egy ilyen fura lét, hogy elmegy az ember, menekültáborokat lát, ahol éheznek az emberek, ott van Afrikában, és akkor felszáll a gépre, hazajön, és itt meg bemegy a spárba, és akármit megvehet. Hogy ezt így, hogy lehet visszajönni a normál életbe, hogy lehet újra élvezni, hogy lehet kiülni Dunapartra, és venni egy, nem tudom, 2000 forintos koktélt csak úgy, és meginni, és azt mondani, hogy Dolce Vita. Mert nem akartam cinikus lenni, meg nem akartam ilyen valahol ez a vissza akartam kapni a régi életem. De hát szerintem valahol az is nagyon fontos, hogy ez így balanszba legyen, hogy az oké, hogy ezeket a történeteket feldolgozom, de valahogy át kell engedni. Hát és egyébként pont talán ez, amit azt mondod, hogy balansz, hát ez nekem nem ebben a súlyosságban, de hogyha az ember elmegy a harmadik világba, szerintem ott kb. Bárhova. És te voltál Afrikában is, ami nem tudom, hogy az már fönn van-e a harmadikban, tehát én arra mindig azt mondanám, hogy negyedik, ötödik, de majd ezt megkérdezem tőled. Szóval, hogy utána azért így az itteni gondjaink, azok szerintem a helyükre kerülnek egy kicsit, nem? Egy kicsit, egy ideig, aztán megint. Hát jó, de hogy azért mégiscsak van egy olyan, hogy ez egy picit segít rendszerezni az embernek azt, hogy ő mit gondoljon az életről. Egyébként még ez a Facebookot, szóval a Facebooknál az jutott eszembe, én nem vagyok egy nagy hívője különben, de hogy a vajon ezek az esetek Dunaszerdahelyen, tehát hogy most azért mennyire más a nyilvánosság, mint ami 25 évvel ezelőtt volt. Most nem azt mondom, hogy akkor ott valaki kirakta volna, hogy nagyon jó hétvégén volt, mert de lehet, hogy levideózták volna, hogy lent várnak valakit a lépcsőháznál. Lehet, de hogy valahogy, igen, tehát hogy ez könnyebben. A rendszer, mert ugye agresszió. De hát én a felhívásomat a Facebookra tettem föl. Ha nincs Facebook, akkor nem jelentkeznek ezek a nők. Hát igen, vagy sokkal nehezebb lett volna tizedennyit utolérni. Hát, vagy annyit sem. Hogy most még kirakod a lottózóba, hogy csaljuk, ha valakiért inzultáció az jelentkezzen, az nem olyan úgy személyes, hogy közben végtelenül személytelen a Facebook. De itt ebben neked ez egy nagyon jó felület volt. Ja. Igen, de tényleg mondom, én azon is gondolkoztam, hogy vajon azért ez most ugyanígy meg tudna-e történni. Lehet, hogy csak szóval, hogy egyszerűen más a nyilvánosság. Hát meg más a politikai helyzet, hogy most ezt már itt csírájába elfolytanák, hogy most már nincs olyan, hogy valaki azt érzi, hogy ez a én városom, hogy utána is voltak a... De mert ott ez akkor lehet, hogy volt benne egy olyan is, hogy ők lehettek, akkor lehetett rájuk mutatni, hogy a magyar rossz fiúk. Persze. Abszolút, a Macsiának ez jól jött. Hát nézzétek, milyen vadállatok. Ez a nacionalista rétorikában, hogy ezek borzasztóak, hogy ezeket így ő kimondta, és ez lement a esti iratóba, de mai napig a DSS rendszámú autó Pozsonyban az mindig, na, sötét-fekete autó DSS-el, az ti mind ilyen vadak vattok ott délen, ugye így vezettek össze-vissza. Kemény. Mert nálunk is egyébként a... Mikor voltak nálunk a 97-98-án, akkor az voltak a robbangatások, amikor itt Budapesten is olyan dolgok történtek. Hát ott igen, de ott még talán a Galamb utca az még talán még hamarabb is, de... De hát az izé alatt, a szocik alatt volt, a 2004-2008 alatt, amikor egyébként a Rohács... 94-98. Vagy bocsánat, 94-98 között a Rohács, akit szintén ugyanezzel az amnestiával engedtek ki, azt a hát, hogy most magyar politikai szervezet, magyar titkosszolgálat, a fene se tudja, hogy kicsoda, de hogy nem magánemberek az utcáról fizették, hogy ő itt robbangasson és csinálja a balhét. Kijönnék mindjárt ebből a
ebből a sötét kútból, csak az azért érdekelne ezzel kapcsolatosan, hogy hogy látod, ugye ez 2018-ban jelent meg a regény, hogy mennyire változott, most nem arra gondolok, hogy az álnaív, hogy ezt most te megírtad, már soha többet nem fog ilyen senkivel megtörténni, mert nem, sajnos nem ebben a világban élünk, de hogy ennek az elfogadottsága, vagy arra gondolom, tehát kicsit messzebbről indítom akkor, hogy ennek, ahogy te is mondtad, sokféle kezelési módja volt ott, tehát mondjuk a bagatellizálás, az áldozat hibáztatás, elsúnyulunk ott mellette, a kicsit mi is besegítünk, a tagadjuk, hogy ez volt, vagy a félrenézünk, hogy biztos nincs is ilyen, ez csak egy ilyen mese Robin Hood sztori. És hogy most viszont ezen én egy kicsit úgy érzem, hogy ezen az ilyen típusú történeteken, vagy most egy kicsit a narratíva, a világ narratívája, lehet, hogy ez hülyeség, ezen gondolkoztam sokat, de hát ha legalább helyre kerülök, vagy valamelyikötök helyre rak ebben, hogy most úgy kicsit szól erről, hogy most akkor a nők jogai, meg minden, de hogy vajon ez 5 év múlva most érezhető-e valami változás, meg hogy 5 év múlva érezhető lesz-e abban, hogy az emberek hogyan gondolkoznak erről, vagy hogyan beszélnek róla, vagy mernek-e, vagy nem mernek, vagy... Én abszolút optimista vagyok, szerintem óriásit fejlődött a világ ezen a téren is. A Partizánnak volt egy műsora, amiben azt csinálták, hogy a Heti Hetesnek ami ugye évtizedekig ment, a szexista beszólásaikat, meg ilyen bántalmazó beszólásaikat összegyűjtötték. És iszonyatosan sok. És tényleg, hogy minden szombat este egy ország nézte azt, hogy a ország legokosabb emberei, vagy értelmiségei, vagy nevezzük bárhogy őket, nőgyógyászos vicceken röhögnek, bántalmazáson röhögnek, hogy olyan dolgokon, ami így kiveri a biztosítékot. És az úgy teljesen rendben volt, azt nézte mindenki, egész országnak az úgy nyilván volt rendben, de akkor az úgy elfogadott volt. Viccesnek számított. Igen, de most már szerintem ilyet a tévében, még a kereskedmény csatornákon is, hogyha van valami olyan, ami nem ez a mélység, hanem mondjuk közép, akkor már rögtön jönnek egy csomóan, és szólnak, és akkor bocsánatot kell kérni, vagy elgondolkozni kell, és vagy vissza kell lépnie. Szóval, hogy annyira nagy következménye nincs, de azért valami mégis van. Gondolkozó úgy, szőnyeg, mint az Oviban. Igen, azért valami ott. És szerintem ebben nagyon sokat fejlődtünk. És ugye 3 évvel jelent meg a regény, én találkoztam egy elkövetővel, egy ilyen Z-kategóriás bűnözővel, aki mindenféle ilyen vacak munkákat végzett nekik, és igazából neki sose volt annyi pénze, ő csak így mindig valaki akart lenni köztük. És ő mondta, hogy olvasta kéziratot, meg így kapcsolatban voltunk, és ő mondta, hogy ő ezt nem gondolta volna, hogy ő is benne volt ilyen nemi erőszak történetekben, hát ott volt egy lány, és akkor 10 megerőszakolták, és akkor ő is beállt a sorba. És hogy hát az nem a nagy ügy, az a 5 perc, az a 3 perc, azért az... És aztán... De mondta, hogy a könyv után volt olyan, hogy azért így elgondolkozott, hogy ő azt nem gondolta volna, hogy az a csak 5 perc mit jelent valójában. A másik embernek. Hát az neki egy az egész élet, hogy neki az... Aha. És ugye ezt el kell mondani ilyen alapoktól, hogy a nemi erőszak az nagyon rossz. Az nagyon rossz az áldozatnak. Áldozat ezt nem akarja. Lehet, hogy 5 perc után felöltözhet, és hazamehet, de már soha semmi nem lesz olyan, mint korábban. És ezt így el kell mondani az alapoktól sokszor. Óvodástkortól kezdve, minden gyereknek a maga formájába, hogy ezt így el kell mondani. Igen, a nemi erőszak most már bűncselekmény, azért bűncselekmény, mert tönkreteszi a nők lelkét, sok esetben a testét is, de ezt így hangsúlyozni kell. De hát akkor végül is egyfajta ilyen másodlagos népművelési attitűd is megjelent, mert az, hogyha szegény az ő érzelmi intelligenciájával, ugyan 25 év késéssel, de eljutott arra, hogy ő
ő neki akkor az nem tűnt föl, hogy probléma, mert ő azt gondolta, hogy ez egy buli a srácokkal, és akkor én is a buli részese vagyok. Igen. Nem tekintett, nem vette ember számba, nem az, hogy nőként nem bánt vele, hanem ember számba nem vette az alanyt. Majd 25 év múlva rájön arra, hogy ő tévedett, és rosszul ítélte meg ezt a dolgot. Nem azt mondom, hogy ez bocsánatos bűn, de ahhoz képest, hogy ahonnan indult, és amit neked mondott, az már egyfajta fejlődés. Abszolút, igen. Én is így láttam, igen. Hát igen, meg talán ennek azért lehet az a kicsengése, hogyha már azt mondjuk, hogy optimista, hogy hát ha ő ezt nem úgy adja tovább, hanem már így, amit most megtanult, hogyha van olyan, akinek ő továbbad ebből igen. valamit. Hát meg a potenciális elkövetők elolvassák a könyvet, és akkor jó útra térnek. A misszionárius. Na de akkor nézzük csak meg, hogy ez a misszionárius miből lett a cserebogár. Mesélj már egy kicsit arról, hogy ez volt a Gyurica Katarinával készült beszélgetésünk első része. A jövő héten innen fogjuk folytatni. Beszélünk majd a csalóközi gyermekkorról, de lesz szó az afrikai nők jogairól, a brüsszeli diplomaták viselt dolgairól, és arról is, hogy Katarina miért alapított saját könyvkiadót. Meghallgatjátok azt is? Sziasztok!